Nagyon-nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket ezen a nagyon-nagyon szép ünnepen, a szeretet ünnepén, amit mondtam nektek, hogy ekkor született Jézus is, és sokat beszélgettünk erről a napról, meg meséket is olvastunk hozzá, és történeteket is emlékeztek, ugye? Hát akkor nagyon örülök, hogy mindannyian itt vagyunk, és nagyon nagy meleg szeretettel köszöntöm intézményvezetőnket is, Kovács Lajos, és a megjelent Pünkösdi gyülekezet vezetőjét, Vadon Tamás, és a megjelent kedves SMK szülőket, Erzsi nénit, aki külön fog nekünk majd gitározni, amit ti nagyon szerettek, és mi is persze elmondjuk mindazt, amit tanultatok. És mert pedig az nagyon-nagyon-nagyon szép, és azt a többiek szeretik. Na, akkor most énekeljük el közösen a kis karácsonyt, jó? Kezdjük azzal, mert az mindannyian tudjátok, jó? Majta. Kis karácsony, nagy karácsony, kis üde már a karácsony, a kis üd már ide vére, a gyerek meg melegére, jaj, egy év a karácsonyba, rájuk rajta. Karácsony este van, csend van kint, a hold a karlakon betekint. Lát téged, lát engem, bennünket, szereti önnekét, gyerünket. Hát, ügyesek voltak a kicsik. Most pedig hallgassuk meg akkor a középsős Mici Matko csoportot a versükkel. A karácsony akkor szép, hogyha fehér hóba lép, nem is sárga ragyagba, ropog a hó alatta, a hány csengő csengüljön, a hány gyerek örüljön, a hány gyerek a mindig. Yeah.
majd a bárányokra, majd az én őrze lányom. Őrze, őrze, hol vagy? Gyere gyorsan! Itt vagyok, édesapám! Vedd fel őrze ködmönkédet, közbe fogja a feleskédet. Maradj itt a nyájunknál, mindjárt visszatérünk már. Igen, édesapám, itt maradok, vigyázok a báránykákra. Ha a faluban egy kis hurkát kolbász kapnak, nekem is hozzanak. Hozzunk, körzse, hozzunk! Kis karácsony, nagy karácsony, van-e kolbász a parláson? Ha nincs kolbász a parláson, nem is semmi a karácsony. Az uram gazdasszony, hurka kolbász alonna, pásztoroknak jó volna, ha a gazdasszony adna, ha a gazdasszony adna. Tessék, itt van jó talonna, oldalas meg sonka. Kösz, uram, most üljön már meg, hol van az a kulacska? Hát, uram, most üljön. Tessék, pásztorok, kóstoljátok meg a boromat! Ügyesek vagytok, hát milyen sokan énekeltétek ezt a dalt? Az erdő minden állatot
sokan ismerjétek ezt is, nagyon is. Sok szép játékot fogunk találni, reméljük a falat, ha jobb voltunk. Jobb voltunk? Igen! Hát akkor, ha tényleg jobb voltunk, akkor meg kéne lesni, hogy tényleg kaptunk-e valamit, jó? Először megnézhetik a kis csoportosok, hogy a csoportjukba jött-e valami örömükre, és megnézzük, aztán majd megnézzük a nagyokkal is. Most nagyon óvatosan, anyafány, ne döntsenek. Most óvatosan, járjunk, jó? Hogy